Szeretnék részletesebben beszélni a borzalmas japán földrengésről. A földrengés az egy régi katasztrófa az emberiség történetében, éppen ezért az asztrológusok már régóta foglalkoznak ezzel a kérdéssel, hogyan jelenik meg egy horoszkópban, milyen szempontokat kell figyelembe venni a földrengés tanulmányozásánál. Én magam is több mint 2 évet szántam az 1976-os évben arra, hogy az asztrológiában részletesebben szemügyre vegyem a földrengéseket. Különösen izgalmas volt ez az 1975-76-os évben, amikor ki is kiáltották, az ENSZ a földrengések évének nevezte ezt az időszakot, úgyhogy volt időm borzasztóbbnál borzasztóbb földrengéseket megvizsgálni. Ilyen volt például az a kínai földrengés, amely Tianshan városát szinte a földdel egyenlővé tette, és a hivatalos kínai becslések is több mint 700 000 halottat regisztráltak, bár az európai irodások azok azt mondták, hogy legalább 1 millió ember halt meg abban a katasztrófában. No, de én most nem a kínairól szeretnék beszélni, hanem az elmúlt héten, március 11-én bekövetkező japán földrengésről. A Greenwichi időben 5 óra 46 percet adtak meg a hírügynökségek, hogy ekkor következett be a földrengés, és az 5 óra 46 az a japán időben 9 órával több, tehát ez azt jelenti, hogy 14 óra 46 perckor következett be, melynek epicentruma a japán partoktól viszonylag nem volt távol, a Csendes-óceánban volt található. Ez a földrengés önmagában véve Japánban nem okozott túl nagy katasztrófát, hiszen Japánban nagyon gyakoriak a földrengések, így a japán épületeket azt földrengés biztosra építik, tehát legalább 8-as erősségű földrengést ki kell, hogy bírjanak a Richter skála szerinti felosztás alapján. És ez jól látszott is, hogy komoly problémát maga a földrengés nem okozott. Már legalábbis hát ahhoz viszonyítva, hogyha mondjuk ez a földrengés bekövetkezik a világ más tájain, ahol ekkora erősségű földrengésre kevésbé számítanak, mondjuk egy olaszországi területen, vagy mint a tavaly bekövetkezett Atlanti-óceáni szigeten. Tehát, hogyha ez máshogy következik be, jóval nagyobb a földrengés következménye katasztrofális értelemben. Viszont ez a földrengés a tengerben következett be és elindított egy nagyon-nagyon komoly szökőárt, amely szökőár a valódi pusztítást okozta Japánban. Aki látta aznap a híradásokat, elképesztő képsorok jelentek meg, ahol a tenger, pontosabban a Csendes-óceánból feltörő víztömeg a szó szerint Japán keleti partjait leradírozta. A földrengés nem kímélte meg az atomerőműveket sem. Japán esetében tudomásom szerint nem tudunk konkrét horoszkópot. Ennek következtében a hagyományok leírásait kell figyelembe venni, amelyek a Kos-mérleg tengelyt jelölik meg Japán elsődleges tengelyének. Én hajlamos lennék a Kost elfogadni, a Kos mellett láncsát törni, és azt is elmondom miért. Japán egy olyan ősi kultúra, ahol tudjuk nagyon jól, hogy a szamurájok és a szamurájok harcművészete egy nagyon fontos, nagyon kiemelt, nagyon jelentőségteljes kultúra és harcművészet. Ez sokkal inkább a Kos analógiájának kedvez. Aztán később gondoljunk az 1940-es évek
időszakában az úgynevezett kamikaze harcosokra, akiket szó szerint arra képeztek ki, hogy élő torpedóként megtorpedózzanak hajókat, és ez szintén a Kos analógiáját hordozza, de minden esetre akár a mérleg, akár a Kos, ez egy olyan fontos kardinális jel, vagy kardinális jelpár, amelyben különösen most, hogy a Szaturnusz a mérlegjelben jár, és vele szemben fog állni a Jupiter a Kosban, és ezt még a Plutó is megfejeli a vakból, ez mindenféleképpen egy komoly hangsúlyt kap Japán szempontjából. Miután Japán horoszkópját közvetlenül nem ismerjük, ilyen esetekben, tehát különösen földrengéses helyzetekben elsődleges, hogy megvizsgáljuk a fogyatkozások horoszkópjait. A fogyatkozások, akár nap, akár holdfogyatkozás esetében a horoszkópok akkor számítanak igazán, akkor kapnak igazi jelentőséget, ha látható tartományban volt az adott földterületen. Japán szempontjából a 2011. januárjában bekövetkező napfogyatkozás azért kap kisebb jelentőséget, mert Japánból már nem volt látható. Tehát mire a napfogyatkozás bekövetkezett, addigra Japánban már a nap lement a horizont alá, tehát nem a látható tartományban volt. Viszont ha egy picit hátrébb lapozunk a naptárban, akkor jól látjuk, hogy 2010. december 21-én Japánban bekövetkezett a holdfogyatkozás, pontosabban látható holdfogyatkozás volt. Egész Ázsiában szinte azt lehet mondani, látható volt ez a holdfogyatkozás, és tudni kell, hogy általában ameddig az elsötétedés tart, ez egyébként egy teljes holdfogyatkozás volt, közel 3 órás, ami az elsötétedést illeti. A hagyomány azt mondja, hogy ahány óráig tart egy holdfogyatkozás, annyi hónapig tart annak a horoszkópnak a jelentősége. Ez a holdfogyatkozás egy 3 hónapos horoszkópot fogalmaz meg. Tehát ez azt jelenti, hogy ha december 21-től számolunk durván 3 hónapot, az március 21-e. De a lejárati időt megelőzően Japánban bekövetkezett a katasztrófa. A horoszkópban rák aszcendenst találunk, méghozzá a rák, hát attól függően, hogy hova állítjuk fel. Nyilván felállíthatjuk Tokióra is, felállíthatjuk az északi területekre is, hiszen tudjuk nagyon jól, hogy ezeken a területeken volt a legnagyobb pusztítás. Tokióban szinte nem is érezték ezt a földrengést, illetve kicsi volt a jelentősége. Tehát az északi területeknél többféle várost is láthatunk, találhatunk, érdemes ide felállítani a horoszkópot. Az aszcendens nagyjából a rák 12-13 foka körül látható, és rögtön láthatjuk, hogy a földrengés szempontjából a legkritikusabb ház, a 4-es ház, az kapcsolódik a bányákkal, a földrengéssel, az időjárással, a mezőgazdasággal. Nos, ebben a horoszkópban ott áll a mérlegben a Szaturnusz. Ennek a Szaturnusznak a kvadrátjában van az aszcendens. Ez a Szaturnusz onnantól kezdve, hogy a Földről nézve retrográdba, azaz hátráló mozgásba váltott át, elindult visszafelé az aszcendens felé, és amikor a földrengés bekövetkezett, akkor a Szaturnusz elérte az aszcendenst. Ez önmagában véve is hátborzong, pontosabban az aszcendens kvadrát fényszögét, tehát hogy derékszögbe került az aszcendenssel. Ez önmagában is hátborzongató lenne, ennek a horoszkópnak az MC-IC tengelye még a halak vége, szűz vége, és látjuk, hogy ott van a 10-es ház, tehát az MC közelében, az MC-vel mondhatni együttállásban,
az úgynevezett Jupiter-Uránusz együttállás. A Jupiter-Uránusz az szétválnak, Jupiter előre halad a Kosban, és eléri az aszcendens kvadrátjának a hatókörét. Hát belép az aszcendens hatókörébe, de úgy, hogy kvadrátot vet az aszcendensre. És ilyen értelemben a Jupiter és a Szaturnusz is belépnek egymás hatókörébe, és a Jupiter hatókörénél fogva még a Plutónak a kvadrátját is megkapja. Még egy nagyon fontos dolgot látunk, ha ránézünk a holdfogyatkozás horoszkópjára, ott áll a Mars a deszcendensnél. Tehát itt nem csak az történik, hogy a Szaturnusz kvadrátba kerül az aszcendenssel és szemben áll a Jupiterrel, hanem az is történik, hogy kvadrátba kerül a Marssal is. Ami ismét azért izgalmas, mert a Jupiter is eléri ennek a Marsnak a kvadrátját, és még egy érdekes szempont, hogy ott áll a közelben a Plutó, a tranzit, tehát az átvonuló Plutó. Ezek a bolygóállások önmagukban véve külön-külön is komoly nehézségeket jelezhetnek, így halmozottan nagyjából jelzik ezt a 8,8 vagy 8,9-es Richter skálán mért földrengést.